Átmentem a Kressz vizsgámon itt Angliában, és szeretném nektek elmesélni ennek az egésznek a menetét. Délután 3 órakor volt a Kressz vizsgám, én 2 óra 45 perckor pontosan beléptem, megálltam a recepciónál, és mondtam, hogy hát én akkor most jöttem Kressz vizsgázni, csókolom, de nagyon aranyos volt a nőci, elkérte ezt a Provisional Driving License, adott egy szabályzatot, amit végig kellett olvasnom. Aztán kaptam egy ilyen locker kulcsot, mert hogy magára a vizsgára semmit nem lehet bevinni magunkkal, csak magát majd a license, illetve ennek a lockernek a kulcsát. Egyébként meg kellett mutatni, hogy a telefont kikapcsolom. Utána le kellett még ülnöm, körülbelül egy 5 percet várakoztam, aztán magához hívott egy másik nőci, ő csinálta meg rajtam ezt az átvizsgálást, fel kellett húzni a kulcsi ujjamat, megmutatni a kezemet, benézett a fülem mögé, a zsebeim. Le kellett vegyem még a szemüveget is, amit egy ilyen forgótálcára rárakott és átpörgette, hogy nincsen benne magic, ahogy ő mondta. Aztán utána mehettem is be a vizsgaterembe, ahol különböző fülkékre volt nálunk ez leosztva. Az egyik ilyen fülkében kellett helyet foglalnom, ahol semmi más nem volt, csak egy darab fülhallgató, mert ha valaki szeretne fülhallgatóval vizsgázni, hogy a kérdések fel legyenek olvasva, arra is van lehetőség, illetve egy számítógép, egy egér és egy fehér A4-es papír, amire le kell rakni a driving license-t és a lockernek a kulcsát. 57 perc van erre a teori tesztre, 50 kérdés van. Én ezzel az egész teorival 20 perc alatt végeztem, aminek nagyon örülök, viszont itt megint csak nem lehet elhagyni a termet, mert egyből kezdődik a hazard perception. A vizsga között, a teori meg a hazard perception között van maximum 3 perc pihenési idő, de mondom még egyszer, ez alatt nem lehet felállni, pisilni, inni, semmit nem lehet csinálni, és akkor elindul egy ilyen videó, a DVLA-től egy videó, amiben is elmondják, hogy hogyan működik a hazard perception, csak akkor kell klikkelni, amikor felismered a veszélyt. Ez kérlek szépen 14 videóból áll, 5 pontot lehet minden videóban elérni, és 44 pont a passmark, és amikor készen van a hazard perception is, akkor senkinek nem kell szólni, szépen felállsz és elhagyod a termet. A képernyőn nem írja ki, hogy átmentél-e vagy nem. Én azt hittem, hogy egyből tudni fogom a vizsga eredményemet, úgyhogy ilyen gyomorgörcsel hagytam el a termet, oda mentem a recepcióshoz, mondtam neki, hogy készen vagyok, és kinyomtatta az eredményemet ebben a formában. Én nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy átmentem. Ja, ez volt igazából az én Kressz vizsgám, illetve a hazard perception vizsgám, és ha bármi kérdésetek van ezzel az egésszel kapcsolatban, akkor mindenképpen írjátok meg kommentben, vagy esetleg dobjatok egy üzenetet, mert nagyon szívesen válaszolok. Aztán majd nem sokára mutatom a következő lépéseket is, ahol majd a forgalminak esünk neki.